Állandóan mások hangulatát figyeled és próbálsz alkalmazkodni hozzá? Kínosan megválogatod a szavaidat és kerülöd a véleménynyilvánítást? Igyekszel azt mondani, amiről tudod, hogy a másiknak tetszeni fog? Nem mutatod ki az érzelmeidet, ha nem vagy biztos benne, hogy a másik pozitívan fog reagálni? Mindig megvárod, hogy a másik kezdeményezzen, mert nem akarsz senkinek a terhére lenni? Tudom, hogy ezeket azért csinálod, hogy elkerüld a konfliktust, és szeretnéd, ha mások kedvelnének. De gondoltad volna, hogy pont ezekkel a dolgokkal ellenszenvessé is válhatsz? Ha annak ellenére, hogy mindenkivel jóban vagy, mégis valahogy kívülállónak érzed magad, akkor most figyelj! A mai videóban megmutatom, mivel és hogyan teszed magad ellenszenvessé megfelelési kényszeresként. Üdvözöllek! Dr. Maróti Emese vagyok, önfejlesztési coach, kutató, pszichológus, író és az életmenedzsment alapítója. Tudatos élettervezésben nyújtok segítséget a pszichés blokkok oldásától gyakorlati képességek elsajátításáig, mint az időmenedzsment, a tudatos jövőtervezés vagy az énhatékonyság fejlesztése. Ha még új vagy itt a csatornámon, akkor kattints a videó alatt a feliratkozás gombra, és kapcsold be a csengővel az értesítéseket, hogy eljussanak hozzád a legújabb tippjeim és tanácsaim. Ezen kívül hasznos linkeket találsz a videó alatti leírásban, amik segítenek, hogy a videóban bemutatott tanácsaimat meg tud valósítani a saját életedben is. A megfelelési kényszer egy megküzdési mód, amit gyerekkorunkban fejlesztünk ki magunkban, azért, hogy alkalmazkodni tudjunk a körülöttünk élő, kiszámíthatatlan, lobbanékony, agresszív emberekhez. Ennek a megküzdési módnak pontosan az a célja, hogy elkerülje a konfliktust. Ugyanis olyan emberek vettek körül, akikkel szemben egy konfliktus nagyon rossz kimenetelő is lehetett. Így hát fontosabb volt megelőzni ezeket a helyzeteket. Ennek érdekében pedig meg kellett tanulnod nagyon pontosan megfigyelni a környezetedet, beleértve az emberek hangulatát, viselkedését, érzéseit. És ezáltal kiszámíthatóbbá tudtad tenni azt, hogy a másik hogyan fog reagálni, ergo fel tudtál rá készülni, és meg tudtad előzni a konfliktust. Ez egy ilyen környezetben, ahol kiszámíthatatlan és agresszív emberek vesznek körül, egy nagyon hasznos képesség. Felnőtt korban viszont mondanom sem kell, hogy számos hátulütője van, ezért akarjuk megváltoztatni. Ha nem vagy biztos benne, hogy vajon megfelelési kényszeres vagy-e, akkor ajánlom neked a videómat, aminek a címe Túl kedves vagy? 10 jel, hogy megfelelési kényszered van. És most nézzük, hogy mivel teszed magadat ellenszenvessé megfelelési kényszeresként. Első, visszafogod az érzelmeidet. Azt gondolod, hogy azért jó visszafogni az érzéseidet, mert azzal nem terheled a környezetedet, vagy legalábbis nem váltasz ki belőlük negatív reakciót. Azt már nem kell elmagyaráznom, hogy ez miért volt hasznos gyerekkorban, amikor ezt kifejlesztetted magadban. Felnőtt korban egy normális közösségben viszont úgy jöhet le, hogy érzéketlen vagy, közömbös vagy, távolságtartó vagy, nehogy Isten beképzelt vagy. Mondjuk, hogy a barátod mesél neked egy személyes történetet, te pedig nem vagy benne biztos, hogy hogyan kellene reagálnod, ezért inkább nem reagálsz sehogy, és esetleg túl is lépsz a témán. A barátod pedig szeretett volna valami együttérzést tőled. Szerette volna azt érezni, hogy te is átérzed a problémát és fontosnak tartod. De ez nem történt meg, tehát így a barátod szemében te érzéketlen vagy. És lehet, hogy legközelebb már nem fog hozzád fordulni a problémájával. Második, nem beszélsz arról, ami neked fáj, csak a jó dolgokról. Ez pedig azon kívül, hogy azt a látszatot kelti kívülről, hogy rólad minden lepattant, téged ilyen kemény fából faragtak, éppen ezért te nem fogsz soha együttérzést kapni, mivel nem is látják, hogy problémád van. Még ráadásul bizalmatlanná is válhatnak veled szemben, hiszen olyan titokzatos vagy, mert soha nem látják a negatív oldaladat, nem tudják a határaidat. Sokan az ilyen embereket óvatossággal kezelik, vagy inkább némi távolságtartással kezelik, mert kiszámíthatatlannak tartják őket. Nem tudják, hogy meddig mehetnek el velük szemben, hol van a töréspontjuk, hol fognak egyszer csak nagyon durván visszatámadni. Harmadik, túlzottan kitárulkozol. Úgy próbálsz bizalmat építeni, hogy kiteszed minden bajodat az asztalra egy kapcsolat elején.
Legyen szó baráti kapcsolatról, vagy kollégákról, vagy párkapcsolatról. Azt gondolod, hogy ha te azonnal bevallod az összes gyengeségedet, felfeded az összes traumádat, akkor a többiek majd jobban tudnak hozzád kapcsolódni, esetleg ők is meg fognak nyílni, és azonnal egy sokkal mélyebb emberi kapcsolatot kialakulni kettőtök között. Ezzel viszont az lehet a probléma, hogy te túl korán érted el ezt a pontot, a másik még nem tartott. A bizalmat azt mindig fokról fokra kell építeni. Tehát te először adsz valamit, beengeded egy kicsit a másikat, és megnézed, hogyan reagál. Hogyha vevő rá, akkor lehet mélyíteni fokról fokra, de mindig kell a másiknak az engedélye, hogy tovább léphettek. Ennek a másik oldala pedig az, amikor túl bizalmas dolgokat kérdezel a másik embertől, mert szeretnéd azt, hogy ez egyből egy ilyen biztonságos és mély kapcsolat legyen, amiben megosztjátok a problémákat egymástól. Itt pedig átléped az ő határait, és úgy fogja érezni, hogy védekeznie kell veled szemben, mert te mindenáron ki akarod őt faggatni, nem lehet magánélete, nem lehet saját tere. 4. Nem akarsz tapintatlan lenni. Ez összefügg az első ponttal, amikor azért nem nyilvánítottad ki az érzéseidet, mert nem tudtad, hogy mi a helyes. Itt pedig azért nem kérdezel meg valamit, vagy nem kérdezel vissza valamire, mert nem tudod, hogy illik-e, vagy hogy a másik hogyan fog rá reagálni. Vagy azt gondolnád, hogy kellemetlen lenne neki, hogyha rákérdeznél, pedig valójában pont az esne jól, ha látná az érdeklődésedet, a törődésedet. Nagyon gyakran ilyenkor el lehet passzolni olyan helyzeteket, amikor teljesen természetes lenne az, hogy visszakérdezel, vagy rákérdezel valamire. Például mondjuk valakinek meghalt egy szülője, és te azért nem kérdezed meg, hogy hogy van, vagy segíthetsz-e valamiben, mert azt gondolod, hogy tapintatlanság lenne őt arra emlékeztetni, hogy meghalt a szülője. Pedig ez pont az az eset, amikor mindenki más megkérdezné azt, hogy hogy van. És ha te ezt nem teszed meg, akkor az fog látszani, mintha te szívtelen lennél, mintha te nem törődnél a másik emberrel, és tudom, hogy ez nem így van. Lehet, hogy most elbizonytalanodtál, hogy akkor mikor kérdezz rá, vagy mikor ne kérdezz rá dolgokra. Azt ajánlom, hogy figyeld az embereket magad körül, figyeld meg a protokollt, hogy az emberek általában hogyan működnek. És ezen kívül még azt is megteheted, hogy megkérdezed a másikat, hogy akarsz erről beszélni. 5. Nem kezdeményezel. Azt gondolod, hogy nem fontos a te véleményed, vagy nem fontos a tudásod, vagy nem lenne értéke annak, amit te hozzátehetsz egy adott problémához, vagy adott helyzethez. Ezért inkább passzív maradsz, mások pedig csak azt látják, hogy te ezt az egészet leszarod, és csalódnak benned. Hidd el, hogyha jó közösségben, vagy ha normális emberek között vagy, akkor nem lesz abból semmi baj, hogyha megpróbálsz hozzátenni valamit egy problémához, vagy egy helyzethez, megpróbálsz segíteni a tudásoddal. Ha nem releváns, vagy nem segít, akkor azt majd visszajelzik neked. De legalább lássák a segítő szándékot, hogy számodra fontos, hiszen tényleg ezt érzed. A másik variációja ennek, mikor azért nem hívod fel egy barátodat, mert nem akarod zavarni. Ő pedig ezt annak veszi, hogy te nem is törődsz vele, számodra nem olyan fontos a barátság, így ő sem keres téged. 6. Nem mondod el a véleményedet. Itt ugye megint attól tartasz, hogy mi lesz, hogy a konfliktus alakul ki kettőtök között. És azért inkább mindenre csak bólogatsz, mindig minden legyen úgy, ahogy a másik szeretné. Ebből aztán az fog kialakulni, hogy a másik kicsit unalmasnak fog téged tartani, hiszen nem tanult tőled soha semmi újat, nem teszel hozzá a beszélgetéshez, nem hall tőled érdekes sztorikat. Sőt, itt bizonyos emberek elkezdhetnek megint csak gyanakodni, hogy nem igazán ismernek téged, hiszen mindig mindennel egyetértesz, tehát egy kicsit akkor titokzatossá válsz a számukra, hogy hol lehetnek a határaid. Ugye, mikor fog egyszer csak előbújni a negatív oldalad? 7. Túl sokat beszélsz. A megfelelési kényszeresekben van egy olyan elképzelés is, hogy nekem szórakoztatnom kell a másikat. Mert hogy néz ki az, hogy csöndben megyünk egymás mellett az utcán? Milyen kínos lesz ez? Mit fog mesélni a többieknek, és a többi, és a többi? Így hát kényszeresen állandóan beszélned kell valamiről, és ez már nagyon sok is lehet a másik ember számára. Olyan addigra, hogy esetleg őt már nem is hagyott szóhoz jutni.
ebből a másiknak nem az fog lejönni, hogy te szórakoztatni akarod őt, hanem azt, hogy mennyire egocentrikus vagy, állandóan csak magadról beszélsz, vagy azt fogja hinni, hogy téged egyáltalán nem is érdekel, hogy vele mi van. 8. Nem akarsz csalódást okozni. Megígérsz valamit, amiről kiderül, hogy nem tudod betartani, vagy már az elején is tudtad, de mégis megpróbálod kiizzadni magadból azért, hogy ne okozz csalódást, halogatod, hogy szólj, és végül az utolsó pillanatban szólsz, hogy figyelj, ez mégsem fog menni. És akkor a másikat már kész tények elé állítod, amikor már ő sem tudja megoldani ezt a problémát, vagy nem tud valaki mást megkérni, hogy segítsen neki. Így aztán ténylegesen problémát vagy veszteséget okozol annak a másik embernek. Ő pedig azt fogja gondolni, hogy megbízhatatlan vagy felelőtlen vagy, és nem lehet rád számítani. Tehát sokkal kevésbé hagyod cserben a másikat, ha idejében szólsz, hogy figyelj, ez a dolog nekem nem fog menni, keress inkább valaki mást. Vagy már az elején sem vállalsz el olyan dolgot, amiről tudod, hogy nem fogod tudni megcsinálni. 9. Felveszel egy gesztust, ami nem a tiéd. Ugye állandóan azt nézed, hogy hogyan kéne viselkednem, hogy az másoknak tetszen. Ezért, amikor a másik csinál valamit, és az olyan szimpinek tűnik, akkor te is elkezded azt csinálni. Vagy megpróbálod leutánozni a partneredet. Csak hogy mivel ez a dolog nem a sajátod, ezért nem is tudod igazán beleélni magadat, és az egész ilyen nagyon bizarr formában fog kijönni. Ugyanis nem vagy benne hiteles, mert csak utánzod a másikat, de nem belőled jön. Ilyen lehet például, amikor a társadnak van egy ilyen flörtölő, játékos stílusa, te pedig inkább szemérmes vagy. De mivel látod, hogy a másik szeret flörtölni, és ez neki bejön, ezért magadra erőlteted azokat a mondatokat, amit a társad mond. De közben ott van benned a szemlesütés, meg a félénkség, meg a szemérmesség. És ez a kettő együtt borzasztóan üti egymást. Egyből lejön, hogy nem önazonos, tehát megpróbálsz valami másnak látszani. Ez pedig megint csak bizalmatlanságot szül az emberekben. 10. Úgy mondasz véleményt, például szakmai kérdésekben, hogy közben nem akarod megbántani a másikat. Mondjuk a főnököd kikéri a véleményedet valamivel kapcsolatban, és tudod, hogy neki korábban más volt az elképzelése, de te tudod a jó megoldást rá. Hogyan mondd el úgy a szakmai véleményedet, hogyan tedd bele a tudásodat úgy, hogy a főnököd ne érezze azt, hogy ő korábban rosszul gondolta. És így megpróbálod kisebbíteni, enyhíteni a szakmai tudásodat, a véleményedet is úgy adod át, hogy telerakod kötőszavakkal, mint az azt hiszem, lehet, talán, esetleg, amiből egy dolog jön ki, az, hogy te nem vagy biztos abban a dologban, vagy lehet, hogy nem is értesz hozzá. Vagy még jobb, hogy miután elmondtad a szakmai véleményedet, ami tökéletesen megállja a helyét, de azt mondod, hogy de az is lehet, hogy tévedek. És ez nagyon gyakran fordul elő olyan embereknél, akik kiválóak a szakmájukban, baromi jó meglátásaik vannak, kiválóan meg tudnának oldani problémákat, de ezáltal kifelé úgy jönnek le, mint akik teljesen bizonytalanok és inkompetensek. Tehát egyrészt nem a te megoldásodat fogják választani, hiszen úgy tűnik, hogy te sem vagy biztos benne, másrészt pedig legközelebb sem fogják megkérdezni a véleményedet. És a bónusz 1 az, amikor össze-vissza magyarázkodsz. Valamit rosszul csináltál, vagy mondjuk nem sikerült kitalálnod, hogy a másiknak mi tetszene, és ezért visszakérdez. És ettől annyira megijedsz, annyira befeszülsz, és annyira elszégyeled magad, hogy ahelyett, hogy megmondanád az igazat, hogy te miért gondoltad azt úgy jónak, mindenféle magyarázatot kitalálsz, aminek se füle, se farka. Mert ugye kapkodva keresed a választ arra, hogy mi lenne a helyes válasz, hogy újra helyre álljon a béke kettőtök között, hogy a másiknak is tetszen, amit mondani akarsz. Pedig itt most fel kéne vállalni a vélemény különbséget, vagy egy minimális konfliktus helyzetet, amit kulturáltan meg lehetne beszélni. De ugye nem tudod a jó választ, és ezért elkezdesz össze-vissza mondani mindenfélét, amivel aztán csak rontasz a helyzeten. És ilyenkor az fog lejönni a másik számára, hogy egy hazug vagy, mert amiket kitalálsz, azok nyilvánvalóan nem lehetnek valósak, és manipulálni akarod a másikat. Nos, remélem, sikerült meggyőznöm téged arról, hogy néha a megfelelési kényszer sokkal rosszabb színben tüntet fel, mint hogyha önazonosan felvállalnád a konfliktus helyzeteket. Te melyiket követted el ezek közül? Írd meg kommentben!
Ha pedig szeretnél meggyógyulni a megfelelési kényszerből, akkor ajánlom figyelmetbe a videómat, aminek címe Hogyan vetkőzz le a megfelelési kényszert. És ha tetszett ez a videó, akkor lájkold, oszd meg az ismerőseiddel, és ha még nem tetted, iratkozz fel a csatornámra. Találkozunk a következő videóban. Ha úgy érzed, hogy egyedül már nem megy a problémák megoldása, elbizonytalanodtál, vagy jó lenne visszajelzést kapni, megbeszélni a kérdéseidet, akkor jelentkezz be hozzám személyes tanácsadásra. Ezen a linken tudsz jelentkezni. Várlak szeretettel!